Lincolnnal, Churchill-lel, Pavarottival vagy éppen Belmondóval is találkozhatott az, aki a Petőfi telepi művelődési házban megtekintette az Arccal az izmus felé című kiállítást. Az épp csak meg nem szólaló karikatúra szobrokat Csiki László, az installációkat, kollázsokat és festményeket pedig Jéga Szabó László készítette. A kreativitásé volt a főszerep a Petőfi telepi művelődési házban megnyílt kiállításon, ahol két kiváló alkotó munkái késztették gondolkodásra a közönséget. A Kettős Fantázia című sorozatot Jéga Szabó László indította útjára, aki egy-egy eszmeileg hozzá közel álló művészt szokott meghívni közös kiállításra. Ezúttal Csíki László orvosszobrásszal töltötték meg a rendelkezésükre álló teret. A két alkotót összeköti a szegediség, a játékosság, a humor és az a személy, aki elindította őket a pályán. Henry bácsi, őről meg is emlékezünk ma. Mindkettőnk tanítója, tanára, mestere volt, és hát valamilyen indítottság értékünk azért biztos még látta, hogy hoztunk magunkkal, azt a lökést, azt ő többször is megadta nekünk, hogy terelt a művészetek felé. A kiállítást dr. Tóth János filozófus, az STE-BTK filozófia tanszékének egyetemi docense nyitotta meg, aki ismertette a művészek érdemeit és elemezte az alkotásokat. Dr. Csiki László, orvosszobrász, a televízióban is sokat látott közszereplő, és tudjuk róla, hogy 2000-ben megkapta a Dubai Karikatúra világkiállítás fődíját, Bill Clinton, Jacques Chirac, Boris Jelcin, Pavarotti szobraival, majd a második Dubai világfórumon Putyin szobrával nyert. Ezentúl hosszan folytathatnánk a francia, stockholmi, finn és kínai felkéréseinek, kiállításainak a felsorolását, és meg kell említenünk jelentős köztéri szobrát, a szentesen kiállított életnagyságú Székely Pontozót. Valamint klasszikus szoborportréit történelmünk és irodalmunk nagyjairól, így Rákóczi fejedelemről, Széchenyi Istvánról, Deákról, Aranyról, Márairól és Kertész Imréről. Jéga Szabó László eddigi munkásságát szintén hosszan sorolhatnám, például a 2008-ban induló és egy évig tartó vándorkiállítását, amely Budapest, Keszthely, Kecskemét, Kiskunhalas után itt ebben a teremben is látható volt. A két most kiállító művész keresztnevükön túl összeköti az is, hogy mindketten Szeged szülöttei, Hemmert János Radnóti tanítványai, és mindkettőjük alkotásaira a szokatlanság, a humor, az intellektus, a bátorság és a határok feszegetése a jellemző. Csíki László szobraiban a humor sajátosan ötvöződik a groteszkkel. Karikatúrái egyaránt felnagyítják az arc és a jellem sajátosságait, hol ironikusan, hol erős szatírával. Egyetlen dobozba sem lehet beskatujázni engem. Nagyon sokan próbálták ezt világszerte. Kínában is próbálták, hogy a nagy portré-szobrász, most csináltam egy Szent-Györgyi Albert szobrot. Aztán elmentem Dubajba, és ott a First Forum for Caricature világversenyén nagy díjat nyertem. Aztán meghívtak Firenzébe, ott meg San Lorenzo díjat kaptam egy klasszikus ugró lószobromért. Hát, de már hogy is mondjam, úgy belevágtam a dolgokba, de hogy miért nem lehet engem skatujába tenni, mert már 5 éves koromban nagyon realisztikus, klassz kis ülőszékely pipás szobrot csináltam, amikor más még rajzolni sem tud. Tehát ez a készség valószínűleg a székely agyagmintázó és terrakotta művészetben igen járatos fölmenőimtől örököltetett. Csíki László előszeretettel mintáz meg történelem alakító egyéniségeket, mint Lincoln vagy Churchill, a közelmúlt és a jelen ismert politikusait, mint George Bush, Tony Blair vagy Nicolas Sarkozy. A Chiracot megformáló szobrával elnyerte a Dubai Karikatúra világkiállítás fődíját. Nem kíméli a hazai politikusokat sem, Orbán Viktort, a Hiller Istvánnal táncot lejtő Gyurcsány Ferencet és elmaradhatatlan szemüvegében Kósa Lajost is megmintázta. Én a lelket mozdítom meg az anyagban. Ha azt meg tudom mozdítani, akkor élő lesz a szobor, és akkor életet, valóságot tükröz, pillanat alatt fölismerhető valóságot.
Ha ez nem sikerül, akkor azt mondom, hogy olyan karakter, akinek nem érzem a karakterét. Nagyon ritkán fordult velem elő még az eddigi próbálkozásoknál. Addig huncutkodtam, amíg előcsalogattam a karakterét. Ahol van kellő képanyag, legfőképpen akiket személyesen is megismertem, az ott könnyebb helyzetem volt. Például Jacques Chirac, François Mitterrand, akivel személyesen volt módon találkozni. Hát ott egyszerűbb a dolgom, mert egyszer körülnézem a fejalkatát alulról, fölről, és akkor a fényképezőgép rögzítette a lényeges karaktervonásokat. A kiállítás Az arccal az izmus felé címet viseli. Jéga Szabó László címadó alkotásának alapanyaga a plasztik, korunk elpusztíthatatlan matériája. A betört fejű, szép, de elközömbösült arcú ember vakon tekint a jövőbe, két oldalán múltunk izmusának jelképeit, valamint a jelen izmusának lobogó fáklyáját láthatjuk. Az alkotót ezzel a relieffel választották be a világ 15 legeredetibb művésze közé. Mindig arccal kellett valóban menni, tehát az a korosztály, a középkorosztály, ők mindig hallották ezt, sőt még az ő szüleik, attól az időktől kezdve, mikor a széles tömegnek arccal valami felé kellett menni. Tehát arccal a vasút felé, arccal erre felé, arra felé, mindenfelé, és most arccal az izmus felé fordulunk, és ez áldít értelemben is. Hát a címadó alkotás, amit itt láthatunk, ez inspirálta arra is, hogy bővebben foglalkozzak az izmusokkal. A Laci az ember, tehát az alakábrázolás karikatúrája, én pedig magakkal az eszmék ábrázolása, illetve karikatúrájával, hogy a Lászlónak is a karikaturizmust majd még fel fogják sorolni, hogy milyen izmusokat. A teljeség igénye nélkül, mert ugye csak egyes izmusokat, ami legjobban foglalkoztatja az embereket, meg amihez volt anyagom. Van még több a tarsolyban. A kiállításon formát ölt a realizmus, az antiutopizmus, a kommunizmus és a relativizmus is. Azok számára, akik belenéznek a tükörbe, kiderül, hogy még az E=MC négyzet képlete is felborulhat. A manizmust Lucifer kiöltött nyelve testesíti meg. A magyar szocializmus vidám barak című montázsról egy történész el tudná mesélni a kádárizmus bő 3 évtizedét, az ideológiai látszat és a mindennapi valóság, az értékek folytonosan alakuló és zuhanó folyamatát. Annak, aki megtekintette az Arccal az izmus felé című kiállítást, intellektuális és esztétikai élményben egyaránt lehetett része.